amikor valami olyat csinálsz, amikor tényleg igazán azt érzed, hogy élsz. És az nem feltétlen a munka, az nem feltétlen a gyerek, az hanem nem feltétlen, hanem amit te magadért, magadnak csinálsz ott abban a pillanatban, és minden porcikádban, minden sejtedben, minden levegővételedben, minden kilélegzésedben ott van maga a prána, az élet, érted?